Sziasztok! Ez itt a Goldgame Disco kezdőknek. Ahogy láthatjátok, most a haverom diszkójában vagyok. Ő Áron, én meg Jaci. És én a barátom itt van a diszében, hogy itt látjátok. Jaja. Na, most menjünk az én diszimbe, azt is bemutatom. Hogy láthatjátok, ez az én diszim, 6. szintes vagyok. Hogy láthatjátok, ez a pénzem, ez az XP, ez a gyémánt. Most visszamegyünk a haverom Áron diszébe. Én most nem megyek ki, mert csajom is itt van. Ha táncolni akartok, akkor ha mozog a színpad ilyen fényekkel, csak Arra kell rákattintani. És... De ez most nem bemutató, ez csak ilyen bulizás. Jaja. Ez igaz szenzáció. És mégis igen jó. Ha látjátok, a csaja írt valamit, amit itt láthattok. Én most bemutatom nektek a longit. Hát ez lenne a longi, itt mindenki játszik, lehet csetelni, mindent. Most ezen a lányon be is mutatom. De jó. Figyelj! Gyere már vissza. Ide írom, hogy cső, és már is kírva. És most vissza is megyünk Áron diszébe. Ahogy látjátok, most bemutatom, hogy milyen az újongás. Ez lenne az újongás, ez a tánc, ez a beszéd, ez a hányás, ez a, hogyha szerelmes vagy valakiben, ez a mérges, ez a boldog és ez a harc. Én most például egy boldogot mutatok, arról írt is. És ezt már nestek, és andon színes koktélok, illetve grillpatik a dandok. Semmi gondom. Bemegyünk a diszínbe, ez jelenti a népszerűséget, ez a luxus. Hogy láthatjátok, nekem 2500-500-on van, ez a luxus, 73 népszerűségem, 74 van. Itt lehet az italokat készíteni, nekem már 4 órás is van, most el is készítsük, nemre kell vinni, hogyha kivárjátok, vagy láthatjátok. Itt lehet buli tervezni, hát én most tervezem. Itt láthatjátok, hogy például 3 nőt kidobok, akkor bronzot kapok a 10 perc alatt. De hogyha 8-at sikerül kidobnom, akkor ezüstöt kapok. Ha 14-et, akkor meg aranyat. Ez egyszerű. Csak ezt kell teljesíteni, hogyha már elkezdtétek a bulit. Hogyha valaki hány, azt dobjátok ki. Itt ingyen italt adtok valakinek. Itt szívküldit láthatjátok. De most vissza is térünk Áron diszébe, és most átadom neki a szót. Hé, ezzel én szakatok. Hát, neked is kéne beszélned az emberekkel. Jól vannak. Kiírok valamit. Na, most kiír valamit, Áron, és most... Azt tudom, kívánt. Ahogy láthatjátok, azt írta ki, bulizzunk, Mondjuk egy szenzáció. De mégis igen jó. Szóval hülyeséget, vagy amit kiírt. És itt állíthatjátok a zenét. Rock, dance, hip-hop, danke 2. Én most ezt beállítom, ezt a danke 2. Mindig más zenét játszik, itt látod, hogy mikor lesz zenének. Azt mondta, hogy én nem akar videóban lenni, ezért kiment. Mi van? Semmi. Én a klubomban vagyok.
Várj, átmegyek a tiédbe, ott vagy? Igen. Na, Legyél ott, átmegyek. hogy láthatjátok, most ő jött át. Jé, barna csaj, ne. Most így lehet táncolni. Amúgy, amit éneklek ide, amit éneklek zene, azt is fel fogja tölteni. Mert ha nem, kiütöm. Nem tudom. Mi az embereid neve amúgy? Mi van? Mi az az embereidnek a neve? A kidobónak, meg a pultosnak? Aha. Az egyik Farkas Dóra, az osztálytársam, a kidobónak, meg te. Az én nevem van a kidobónak. Aha. Ezért ezt kapod. Jó. Hogy láthatjátok, nem mutatom, hogy lehet átnevezni. Felveszem. Kidobott egy csajt most az embered. Na figyelj. Celebek. Itt Hú, tudjátok, az, hogy néz ki az a csaj, látod? itt láthatjátok, Hát, hogy mennyibe mint kerül talszat. egy celeb meghívás. Itt van, hogy Amúgy- meddig marad, 8 órára. 3000. Hangosabban beszélni, megint nem fogsz szallatszani. Na, és még azt mond, majd arról most beszél, mert én már nem tudok olyan sokat mondani. Hát nem én veszem, úgyhogy neked kell mondani. Úgy, mit mondja? Mik a kitüntetés? Ó, van 3 kitüntetése. Diszkó Akkor dollár bemutatom a takarítottál meg. kitüntetéseket. Diszkó Itt dollár láthatjátok. elköltése. Ha trollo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 l. Ebben a körben keresed diszkó dollár. És Ezt itt tudtok dollár pörgetni naponta egyszer, hogyha naponta egyszer pörgettetek, egy gyémántért újra pörgethettek, de nem éri meg. Őszintén. Aha, mert tuti nem gyémántra megy. Hát Na. nekem már ment egyszer, 10 gyémántot kaptam, de nagyon Tuti ritkán nem a megy arra. gyémántra megy nekem. Hogyha meg rákattintunk erre az építésre, itt vehettek dolgokat, a leltárra Gratulálok, egy ráviszitek. csere már úton van a Discordba. Hát az, hogy nyertél celebet. A cele van a Discordbe. Durva. Jacob. Na, mára ennyi. Felrakom az Ne, zenét, ne. amit Áron hallgat. Csak Nem kell játékról beszélni, csak bulizunk. Ne. jó, akkor most elhallgatunk, csináljuk, amit akar, amit most látni fogtok, és nézzék. Veszekedsz a hírségemmel. A doboz ki. Én még mindig most itt vagyok. Itt van egy híresség is. Jó, van 2 csaj, és 2 fiú a Disneyben. Hé! Jóci, szólalj már meg! És Norma,